Amikor teázni készülünk, érdemes megismerni a növény útját az ültetvénytől a csészéig. Srí Lankán kézzel szüretelik a teát. A ceyloni teák minőségét elsősorban az garantálja, hogy csak a teacserjék két legfrissebb levelét és rügyét szedik le, mert itt koncentrálódik a legtöbb íz és antioxidáns a növényekben. Gépi szürettel ez nem valósítható meg. A Camellia sinensis, a teacserje, egy eredetileg Kínában honos növény, melyet ma már számos országban termesztenek. Az apró szigeten Srí Lankán a tengerszinttől egészen 2000 méteres magasságig található ültetvények. A napsütés, a csapadék és a talaj határozza meg a teák karakterét, és csak ezt követi a feldolgozás. Az elkészült teát a szüret után pár nappal kell csomagolni, csak így őrizhető meg a tea frissessége és minősége.